Jönnek ki fel a kurva. Várja, nyugi. Behúz, bazd meg. Jó, akkor ez sem lesz olyan szar. Jó, van, tessék. Tengerek neki, mert... Jó, de ne úgy engedj, úgy. Beenged. Jó. Bevisz a vízbe. Jó. Geci. Ennyire húz, tesó. Hülye, nem tudom Jó. megfogni. Oké, ez már itt lesz valahol. Hol van? Nem tudom, húzzad, nyugodtan. Ő nem jön fel, hülye. Bazd meg. Aha, fekszik? Aha. Jó van. Jó harc. Nézd csak, már ott van. Na, jó van. Király. Te susnyásban van már. Jó, ez már nem rossz. Bazd meg, mi rád már ide? Bazd meg! Geci! Bazd meg! A kurva eget, bazd meg, igen! Mi szakadt el? Semmi. De elszakadt, bazd. Nézed, már beleestem a vizébe. Geci. Hol van? Bazd meg! Várjál, geci! Faszom!